Napjainkban szinte minden háztartásban komoly gondot okoz a vízkő. Lerakódik a vízvezetékben, hosszú távon tönkreteszi a teljes vízvezetékrendszert, és ugyanezt történik a háztartási készülékek vízzel érintkező alkatrészeivel is. Bizonyára önök is láttak már vízköves csapot, amelyből már alig tud folyni a víz. A zuhanykabinon vagy a csempén visszamaradt vízköves foltok takarítása, még vegyszerekkel is kemény fizikai munka. Ugye már az önmosógépét is javították, mert tönkretette a vízkő. Villany vagy gázbojlerét még jobban károsítja a vízkő. Ezen készülékek javítása, karbantartása sok pénzbe kerül, és ráadásul komolyan szennyezi a környezetet, a javítás helyén pedig nagy piszokkal jár. Az előbbi példák a vízkő látható formái. Képzelje el, vajon milyen állapotban lehet a vízvezeték a falban? Biztosak vagyunk abban, hogy nem akarja szétveretni a fürdőszobáját egy csőrepedés vagy dugulás miatt. A Floodravin vízkőmentesítő készülék alkalmazásával mindezek a gondok megelőzhetőek és megszüntethetőek. Engedjék meg, hogy bemutatkozzam, Baumann László vagyok, feltaláló. 14 éve foglalkozom a víz fizikai, kémiai tulajdonságaival. Még főiskolás voltam, mikor édesapám, aki villanyszerelőmester, otthonunkban vízkövezte a villanybojlert, és egy vödörnyi vízkövet szedett ki belőle. Ez az évente ismétlődő munka ráadásul még jól össze is piszkolta a fürdőszobát. Ekkor fogant meg a gondolat bennem, hogy egy olyan készüléket kellene készíteni, amely megakadályozza a vízkők kikristályosodását a csővezetékben, villany-gázbojlerekben, mosó-mosogatógépekben és a csaptelepeken egyaránt. A természetben található és a vízművek által szolgáltatott vizek vizsgálata során rendkívül érdekes dolgokat tapasztaltam. A vízkők képződésének oka a víz összetételében rejlik. Nézzük csak! Ezeken az 1000-szeres nagyítású elektronmikroszkópos képeken jól látható, hogy mekkorák a vízben lévő mészkőkristályok, melyek egymáshoz kötődve vízkővé alakulnának. Ezt a folyamatot akadályozza meg a Floodravin elektromos vízkőmentesítő készülékem, és jól látható a következő felvételen, hogy a kezelt vízben ezek a mészkőpelyhek teljesen összetörtek, a továbbiakban nem tudnak egymáshoz kötődni, tehát megakadályozzuk a vízkők kikristályosodását.